Come on. Ajaj. Hoppot volt egy komoly vágás. Shit! Az igen. Csak megkapaszkodott. Aha. Clive! Give me your hand! De azt megvágták. Help me! Help me! Help me, Clive! I've got you. Ah. Igen, ez volt Joshuának nagyjából az utolsó szavai. Ez egy felderítő, Agav, aki kiderítette már, hogy hol van a tűzdomináns, meg ilyenek. Mi a tököm az a sportsmink? Hidegvizes mosakodás. Na, azt hittem elnyomja ott a szivart. He'd stumble off a cliff, I said. Well, that's the trouble with a nose like mine. Can't help sticking it where it's not wanted. But if it wasn't for you two, my sniffing days would be over. Thank you. Truly. Mondom, Sid, Big Boss. So, what news? Well, found out where your friend's heading for one thing. Gav, Him and his mate are on their way to your old stomping ground, Rosaria. You should have seen what they did to the Imperials who tried to stop them. There's no question about it. He's a dominant of fire, all right. He can't be. Clive, I saw you turn into an icon before my very eyes. And yes, there's a good chance it was you who killed the Phoenix. But we weren't alone, were we? There was the fellow you saw enter the whirlwind. I saw him too. You didn't dream it, Clive. Akkor ő nem látomás volt. A csukjás csávó. Who is he? Don't ask me. I don't bloody know. But I do know one thing. You're gonna find him and find out. After all, you swore an oath. What? You swore you'd avenge your brother's death, that you'd never rest until you'd hunted down the man responsible. So, find out if this man's responsible, and kill yourself if he's not. Sid, Don't thank me. Thank Gav. Thank you, Gav. Yeah, well. Na és itt vannak. No birds returning this year. Csokobó. The Deadlands have swallowed their roosts, like as not. We're running out of time. We'll be in Rosaria in a day or two.
Back to where it all began. De Joshua. De, hát a főnix ereje vele van. Stopped. Hát de nem, hát a főnix is arról híres, hogy nem lehet megölni. Mert feltámad. Hát egy kicsit ilyen emós haja lett, na. Igen, itt vagyunk Clive-val, és... nem tudunk sem erre se kóricálni, nem enged sem erre, tehát még a obeliszkekhez sem, csak vissza a főhadiszállásra. Akkor lehet, hogy Jill magához tért? Akkor magát... Na, nem értem. Spitting great gouts of fire he was, like a bleeding volcano. Ever seen a volcano? What? You think I'm having you on? Clive! Your friend. She's awake. Na, mondtam én. Right. Go to her, you fool. Right, you lot. Enough slacking. Goots, come with me. Gav, go and get those wounds seen to. Oh, give it to me straight. How long have I got? So, All in good time. Let's make ourselves scarce. Jill. Jó, bazzeg Zoli. Fú. Hát... Bár nem tudok mit mondani, sajnálom. Tönkrement a rendszer SSD. Igen, azt mondom, hogy az SSD-knek rövidebb az élettartalma, mint a normál Winchestereknek. De viszont legalább gyorsabbak. Na. Legalább megtudhatjuk, mi történt a csajjal 13 éven át. it's true then. It really is you. It is. Clive! Nem antik, ez a fogadott húga. You're alive. So are you. I still can't believe it. Are your wounds healed? Yes. Talia told me what happened. You saved my life. After nearly taking it, I had no idea. Forgive me, but how did you ever come to be there, Jill? Fighting for them. The Iron Blood. They invaded not long after the news arrived about Phoenix Gate. Rosaria had lost her leaders. The Duchy was in chaos. The Iron Kingdom saw our weakness and pounced upon it. They killed the men and captured the women. And took you back to Ironhome. I thought they meant to have their fun with me before the end. But the end never came. My powers awoke, and everything changed. It all happened so fast. We were told that the Iron Blood had captured a dominant and planned to bring her on their latest crusade. They gave me a choice. To fight for them on the battlefield, or see my countrywomen slaughtered. Jaj, akkor azok voltak azok, akiket ott vittek láncon. And they call us dominants.
What? What happened to Clive? What happened at Phoenix Gate? No? It was me. I killed Joshua. No, that's not true. I know you. You wouldn't do that. It's the truth. I changed into him again, not long ago. The second icon of fire. The one responsible. Clive. When I think back to that night... The hooded man, he spoke to me. Na de mit? What did he say? We have found you. What did he mean? Clive, we should go back there, to Phoenix Gate. I need to know what really happened, and so do you. You need to know for certain. And if what you told me is true, and you did what you said you did, then we will face it together. Jill, All right. You'll be needing a change of clothes, then. Out you go, your lordship. We wouldn't want you getting overexcited. Sorry. I'll see you soon then, Clive. I should make ready too. We've a long journey ahead of us. Na jól látom, akkor már Sharonnal kell beszélni. I'll come down as soon as I've got changed, Clive. Nem nem mernek. I thought I told you to make yourself scarce. Your friend needs to get dressed. Az ajtót rám csukják. Pedig úgy lenne az illő. De ott van egy mellékfeladat, azt lehet, hogy megcsinálom, és akkor már itt a vége. Bár mondjuk nyomhatnám tovább, mert holnap később megyek. Sharonhoz kell menni. Vagy Sharon. Itt a mogul! Egy óriási repülő macska egy léggömbbel a fejét tette. Ó, nem tudom, várja. Hogy? Itt a mogul. They even have a Moogle. Moogle? Never seen one in the flesh. I'm sure it said in my father's bestiary that they live deep in the forest, and that they never reveal themselves to humans. Nectar, you say? Clive. Aha. So it would seem. That's okay. Ó, de gyorsan írjátok, csezd meg. Painful. Igen, és a kupu az mindig benne van a nyelvezetükben. Na, ő is egy olyan élőlény, aki azt hiszem az összes Final Fantasy-ben megtalálható. Ez hasonlít volt páromra, kicsit szőrös, idegesítő hangot ad ki, és az egekbe képzeli magát. Na! Na, ó, már megint pincerkednem kell legalább? Ah, Clive. I trust you're settling in? Gradually getting used to the place. I'm glad to hear it. I was hoping you might be persuaded to come to my aid once more.
Your services will be rewarded, of course. I don't doubt it. Seems to be the way around here. We strive to be better than those we once served. Now, as to the task itself, I am once again in need of a pair of hands to deliver sustenance to our esteemed companions. I have 3 meals for 3 industrious souls. What say you? A legelsőben nem volt benne? Lehetséges, az első 4, nem is inkább az első 3 fantasyval iszonyatosan keveset játszottam, utána a 4 jön, majd az 5, 6 és így tovább. Meg hát a 9, mert azt nem vittem végig 10-zel, meg el se kezdtem soha, vagy a 12-t se, vagy a 13-at. Na, segítsünk Kennethnek. I'd be happy to help. Marvelous. The 3 individuals you'll be seeking out are busying themselves about the hideaway. Hát az a baj, kopasz kutya, ez nagyon szubjektív, hogy most melyik Final Fantasy a legjobb. And the other guarding the cells. Thank you once again, Clive. Oké. Na és mi van? Deliver a mail, ki kell vinni a kajákat, mondom én. 40 yard, 67. Majd ez kín van a térképen? Nem. Jó, akkor menjünk el. Csak a Tactics. De az meg nem normál Final Fantasy. Tehát azért is nincs beszámozva, az a Final Fantasy Tactics. Tehát a Final Fantasy-knál nagyon különbözőek ugye a világok, de ezek még mindig itt állnak és nem öltöznek. Tehát ugye még csak ide kell hoznom. Igen. Tarjának. Vagy nem. Ó, hogy rohadj meg! Tehát különbözőek a világok, a mechanika, a grafika, tehát lehetetlenség lenne megmondani, hogy melyik a legjobb Final Fantasy. Talán max akkor, hogyha a technikai hátteret egy kicsikét elfelejtjük. Can I help you? Kenneth sent me. De a Tactics az egy mocskos csalódög. Wonderful. Do you hear that? Our food has arrived. Does your appetite still elude you? Is he sick? I'm afraid so. Those no longer in need of a physicus immediate ministrations are sent here for further rest. I tend to those who cannot tend to themselves, which leaves me very little time for anything else. Happily, Kenneth sees that I stay fed. I would be lost without the kindness of good people like him and yourself. Thank you. Mi ott illek? You must eat if you're to recover. Na. I hate to be a burden. Hogy tagadja, hogy a valódi nevű Géza. Csak vicceltem. Na, oké, egy le van már véve. Menjünk oda. Egyébként azt írták, hogy ezek a mellékküldetések ilyen csapnivalóak, tehát tényleg ez a menj A-ból B-be, lesz valami duma, aztán csá, tehát ezektől nem kell valami sok mindent elvárni, de hát tudjátok, pénz, alapanyag, meg ilyeneket azért kapunk érte. Back so soon? Fancied another kip in the cells, did you? Kenneth sent me. He thought you might be hungry. He wasn't wrong. The way my gut's been growling, I'd have curls running scared. Guard duty down here can't be much fun. It's not. But sometimes folk need locking up, and someone has to watch over them. I help people sleep at night, and that's not a boast many can make. You keep yourself on the right side of these bars now, you hear me? Jaj, doboló macska! Na! Annak lesz is esélye beérni. Ezt megvárom, ez most érdekel. Igen, figyelj! Az be fog esni. És nem is rosszul. 67-47. Na, GG. És akkor felvetnénk a második mellékfeladatot.
De nem, egyszerre csak egy mellékfeladattal legyünk el. Gondolom most az istállós kislánynak adjuk a kaját. Mondtam. Something smells good. For me, I hope. It is. Courtesy of Kenneth. Oh, my thanks. These birds are needy creatures. They don't like me running after the fat chocobo behind their backs. They must keep you busy. There's never a moment's rest. Probably for the best I eat down here, reeking of the staples as I do. I'd only put people off their food. And who has time to wash and dress for dinner when they've got little darlings like these to wait upon, eh? Anyway, thanks for the food, and be sure to give Kenneth my regards. Jó, és akkor megvan. Mehetünk vissza Kennethhez leadni a cuccot. Hoppá. You're back. All done? Wonderful. Nem volt erre emberet, csezd meg. Your reward, as promised. És mennyit fizet érte? The hideaway is quite something. Everyone has their place. A fact we are proud of, believe me. I'm glad you've witnessed it for yourself. You have your place too, of course, as you have just so capably proven, and you will always have a place with us, should you desire it. It's kind of you to say so. It is the truth, and not a soul among us would deny it. I look forward to all that you will bring to our little community. Na, megvan a kaszt. Jó kaland volt. 20 experiencer, meg 100 Eikon pont vagy miért. Tényleg nem nagyon költjük azokat a pontokat egyébként. Nem, Lidérc ezt több helyen írták, hogy a mellékküldetések azok ilyen bleh kategória, tehát ez semmi, amit már ne láttunk volna. De ez a rész, ez zseniális. Most elmeséljük neki, hogy mi történt velünk. És ezen a részen a lore bármit elolvashatunk, tehát lehet keresni, mondjuk nevekre, mondjuk estől újig, és akkor itt van Torgál, rányomsz, és mindent leír, még kölyökkoratól kezdve, hát zseniális, és akkor itt vannak a kapcsolódó cuccok, tehát egy követhetően leírja a dolgokat. Ez nem rohadt jó. Nem emlékszem. Ez hasonlít egyébként a Metal Gear Solidnak volt egy ilyen database, egy ilyen ingyenes applikáció PS3-ra, ahol így hasonlóképpen a események, karakterek, eszközök, stb. Le voltak írva. És kurva jó volt az a cucc. Most feltétlenül kell keresni, de valahol megint ahhoz a csávóhoz, nem ahhoz a csávóhoz megyünk. You, newcomer, I need help. A botanist. A botanikai. It's my assistant. She left to gather soil, and I've seen nothing of her since. I cannot concentrate one whit for fear of what might have happened. Please, I beg of you, will you go and check? I have to know. Az asszisztensét kell megkeresni. All right, I'll go. Marvelous. Thank you. You'll be rewarded for your time, of course. Whereabouts is she? Gotan's Bales. It's on the outskirts of Lostwig. Not the safest place for an unaccompanied bearer, perhaps, but the soil there is second to none. Now go, and do not linger. Why, it may already be too late. Bár ki kell mennem egy másik helyszínre. Moving Heaven and Earth. Várjuk a pillanatra. The Hideaway. Na, akkor nem itt lesz.
Igen, még a cutscene-ekben is meg lehet állítani egyébként, és tényleg ott is meg lehet nézni az a kapcsolódó dolgokat, tehát nem csak itt a gameplayben. Na, Jill Warwick. És ő a síva domináns. Hát majd azt is kiszopkodjuk belőle. Hagyjuk ezt a mondatot. Igen, tehát amikor az uralkodó meghalt, meg Joshua, meg minden, akkor bejöttek az Iron Guardok és elfoglaltak mindent. Oké. Jaj. Elkezd nyúlni a szám. The Night of Flames, ugye a lángok éjszakája, így nevezték el azt a cuccot, ha jól sejtem. Igen, amikor a két tűz icon ugye egymásnak esett. Hogy mi történt a Butterrel? Azt még mindig nem tudjuk. Akkor kezdődő streamek meddig fognak tartani? 9-ig. Tehát a 3 óra, 3,5 órás játékidő az marad. De az nem változik. Na várj, én most kimegyek a pályáról. Megnézzük, hogyha most kimegyünk a térképre, jelzél nekünk a melléket, és jelzi nekünk a melléket. Ott is van, na gyorsan megkeressük a jányt. Aztán annyi. Igen, tehát hogyha 6-kor kezdek, akkor 9-9-10 fele fogom befejezni. Ezen a területen ugye már jártunk, ezen van az a kis falu, hopp, és ott is van a jány. Ott meg egy item. Ajaj. Someone's in trouble. Jajjaj, valaki bajban van. Ó, kok! Excellent. De nagyon scale-elnek hozzánk az ellenfelek, mert itt is mindenki már 19-es. Halljál már meg! Húmba meg! Jó, itt a csaj! De hogy levágjuk! Jó. Na. Oké. Megkaptam mindent, ami kell, úgyhogy mehetünk. You hurt? It would have been worse if you hadn't come along. Wait, I've seen you around the hideaway. You're new, aren't you? I'm Clive. And I'm Martel. But what are you doing here? Looking for you. This is no place for a bearer on her own. I noticed that. But this soil's not going to collect itself. Then what if I gathered it for you? You could head back to the hideaway. Jaj, nem, mit Just kell neki exactly what sort of összegyűjteni? dirt is it that you need? What I need is soil. But I'd be a fool to refuse your help after what just happened. It's the good stuff you're looking for. Dark, rich, fragrant. You'll know it when you find it. Dark, rich, and fragrant. Right. Well, you should hurry back. Bohemil seemed worried enough that he might come looking for you himself. That seems unlikely, but I won't argue with you. Thanks.
Soil then. There's certainly enough of it here. But is it dark, rich and fragrant? Na, ezt is remélem, hogy jelöli. Ó, ott van valami. Na, ó, nagyon jó. Daruszerelési tanácsaid? Ja, várjál, azért azt láttam az auratiszti... Na várjál. Hol volt a daruszerelési tanácsod? És hol a Discordon? Ja, hogy az, amit mondtál, ja, hát ezt én válaszoltam rá, hát hogyha megnyugtattad az illetőt, akkor segítettél. Na, jó, közben eszembe jutott. Itt a szőlősben vagyunk jelenleg. I better get it back to the hideaway. Az érdekes volt az előbb. Jaj, de félre mentem. Várj egy pillanatra. Most muszáj vagyok erre megnézni, mert most itten... Addig megfordítom a kamerát, hogy lássátok a csodálatos hátteret. Nem lehet, hogy már én is behaluzok mindent. Echo Blade Launch Trailer. Mi jelent meg nemrég? Az nem. Ja, na akkor megtaláltad, jó van. Na, akkor vissza lehetne menni. Térképről gondolom itt nem lehet úgy kilépni. Muszáj vagyunk elvenni az obeliszkig. This isn't the first time I've seen one of these. Perhaps I can use them as waymarks. Igen. Ja, ez most csak ennyi volt, hogy ezt megmondtad. Jó van, Clive. Na, így térünk vissza az Open Worldre, és akkor vissza tudunk menni. Elvileg minden mellékfeladat meg van csinálva. Azt akartam mondani, hogy a tyúk az arrán megy. Na, itt van. There you are. And all safe and sound. Well, yes, she's standing right there. Not the girl. The soil. Did you bring it? Yes. A soil az mit termel föld? Yeah. Glorious! When Martel came home empty-handed, I almost had a fit. But with this, my research can continue. First and foremost come the measurements. I must know how much ether each sample contains. From there... Wait, so you were never... Worried about me? Sorry to disappoint you, but the only thing he worries about is his research. But that's... That's all right. It's just how he is. And if it wasn't for him, we wouldn't be growing anything in these ruins. It's a small price to pay. Although, you shouldn't have to pay it too. Did he even offer you anything for helping? Ugh. Here. I know it's not much, but it's something, at least. Kellene lenne egy választási lehetőség, hogy elfogadjuk-e a jutalmat, vagy se. Hopp, már van is egy alma. I wish I could offer you some fruit too, but you're not likely to thank me if I do. Still, we'll grow something worth eating one of these days, and when we do, you'll have first pick. Ó, van egy almafánk.
Nem tudom, lehet, hogy itt úgy fog működni, hogy ahogy itt segítjük a mellékküldetéseket, úgy fog fejlődni ez a hely is. Tehát egyszer segítettünk befalazni ezt az átjárót, most itt a fanövekedés. Come by again when we've grown some fruit worth eating, and I'll see that you get some. Will not bow to the plight. Na jó. Sharonhoz nem megyünk, mert nem megyünk. Helyette. Jól túlmentem. Na, level 15-ről level 19-re léptünk. És már 2 ikonunk van. Nem öltöztek még át. Jaj. Na jó, és akkor itt folytatjuk szerda délután.